Álltam a parkolóba, járt a motor, és én csak ültem, és ezt a kérdést így örgettem magamba, és nagyon lassan és nagyon halkan mertem beismerni azt, hogy valójában nem akarok élni. Nem kívánom senkinek, hogy megkapja a halálos diagnózist, de közben meg azt is tudom mondani magamra tekintve, hogy én elképesztően hálás vagyok ennek a diagnózisnak, és ez ilyen teljesen nyakatekert, szóval, hogy what? A Bapu az egy végtelen egyszerű mobil alkalmazás, ami egy szívdobogást imitál, és ez a szívdobogás képes az idegrendszerünkre úgy hatni, hogy mindenfajta koncentráció nélkül képes lenyugtatni azt. Szinte nem telik el nap, hogy ne írjon egy ember, hogy rajta hogy tud segíteni a Bapun. És ezt nem nagyon lehet megunni. Ez valami elképesztően jó érzés. Ez a Karizma Podcast epizód a Rossmann támogatásával készült. Én azt vallom, hogy az életben minden okkal történik. Nincsenek véletlenek. Az sem véletlen, hogy most éppen a Karizma Podcastet hallgatod. A mai epizódban egy barátom történetét ismerheted meg, aki egy gyógyíthatatlan betegséggel küzdött meg sikeresen, és ma már tünetmentes. És ennek a győztes csatának az eredménye többek között egy olyan mobil applikáció lett, amely képes oldani akár a te stresszedet és szorongásodat is, anélkül, hogy bármi különlegeset kellene tenni érte. A vendégem Bogár Bence, a Bapum applikáció megálmodója. Bence, nagyon örülök, hogy itt vagy. Én is örülök, hogy itt lehetek. És le is rántom a leplet, ugye ez a betegség, amivel te megküzdöttél, és ma már tünetmentes vagy, ezt úgy hívják, hogy mieloma multiplex, ismertebb nevén csontvelőrák. Így van. És ugye mondtam, hogy ebből is született a Bapum, egy mobil applikáció, úgyhogy első körben nagyon röviden egy mondatban elmondanád, hogy mi a Bapum, és hogyan segít az embereknek? A Bapu az egy végtelen egyszerű mobil alkalmazás, ami egy szívdobogást imitál, és ez a szívdobogás képes az idegrendszerünkre úgy hatni, hogy mindenfajta koncentráció nélkül képes lenyugtatni azt. Ezért pánikhelyzetben, szorongáshelyzetben, álmatlan éjszakák során sokat tud segíteni abban, hogy az ember nyugodtabbnak érezze magát és jól aludjon. Mi volt az a pillanat, az a momentum, az a gondolat, ami életre hívta a Bapumot? Több apró momentum van szerintem, ami egy egészé állt össze, és nem vagyok benne biztos, hogy mindegyik momentre én tisztán emlékszem, de tudom egy élményhez ezt nagyon erősen kötni, hogy az én betegségemnek az egyik kezelési formája az az őssejttranszplantáció, ahol az embernek kiveszik az őssejtjét, és utána pedig a megtisztított formában ezt visszakapja. Ezt most nem részletezem inkább, hogy ennek mi a folyamata, viszont a visszakapásnál az ember 6 hétig be van zárva egy nagyon-nagyon kicsi szobába, sterilen el van zárva a világtól, és ott én nagyon sokszor éreztem magam végtelenül tehetetlennek. Végtelenül tehetetlennek. Én nagyon-nagyon sok mentális módszert tanultam, légzéstechnikát, meditációt. Nagyon sokan ismerettel foglalkoztam, és abban a helyzetben én annyira meg voltam zuhanva testileg és lelkileg, hogy képtelen voltam arra a kognitív szintre felemelkedni, hogy képes legyek ezeket a technikákat alkalmazni. És ott csak annyi fogalmazódott meg bennem, hogy ez nagyon fura, hogy hiába tanultam meg ezeket, hiába tudom gyakorolni bizonyos esetekben, ott abban a mélységben és tehetetlenségben nem tudom ezt a tudást előhúzni. És volt egy ilyen bátor vágyam, hogyha ezt így túlélem, akkor lehet, hogy meg kellene próbálnom megoldani ezt a problémát. Ez biztos, hogy egy kardinális összetevője a Bapúnak. Nem mondom, hogy az egyetlen, de elég fontos momentum az életemből. 2014 óta ismerjük egymást. Volt egy mastermind csapatunk, sőt részben még mindig van, és mi rendszeresen reggeliztünk, és Igen. update-eltük egymást, tudósítottunk egymásnak az életünkről, az előrehaladásunkról, és nagyon sok mindent tudok róla, de ennek köszönhetően is, hogy tudunk egymásról, és emlékszem, hogy amikor először meséltél nekünk a csapatnak erről a betegségről, diagnózistról, akkor így nevezted, nem véletlenül, Igen. akkor
Annak a történetnek volt egy nagyon erős pontja számomra, amikor kiderült ez a diagnózison, akkor elkezdtél sokkal mélyebben foglalkozni az önismerettel, és elmentél egy szakemberhez, Csepel-sziget, Buci-pékség, ezeken nagyobb megmaradt, és zseniálisan tudsz mesélni, és ott kaptál egy kérdést. Na, megosztod velünk ezt a kérdést, hogy mi volt ez? Egy nagyon-nagyon kedves közös barátunknak az ajánlására érkeztem meg a Csepel-szigetre, a Buci-pékség mellett egy kis ajtón kellett este benyitnom, ahogy egy elképesztően jó energiájú szakember fogadott, őt Tóth Andrának hívják, és pár pillanatnyi, de tényleg pár pillanatnyi beszélgetés után nekem szegezte azt a kérdést, illetve azt a kijelentést, mert valahol ez a kettő egyben, hogy el kell döntenem, hogy én szeretnék-e élni. Mert ha szeretnék élni, akkor élni fogok, ha viszont nem szeretnék élni, akkor nem fogok élni. És ez volt az a kijelentés kérdés, amivel így utamra engedett, hogy ezt meg kell válaszolnom ahhoz, hogyha szeretnék tovább lépni. Most nekem az olyan meglepő, mert amióta ismerlek, egy életvidám, energikus, felfedező, utazó, túrázó, igazi yes man vagy, aki lecsap a lehetőségekre és él velük, és mégis megjelent egy ilyen betegség az életedben, és kaptál egy ilyen kérdést. Hogyan hatott ez rád, amikor ezt kimondta Andi? Hát ott az ajtóba így kifutott, de szerintem most is érzem magam, hogy így lemegy az energiám a bokámig, és így teljesen megrőkönyödök, hogy én annyi kérdést, vagy annyi kijelentést így vártam volna tőle, de ezt, hát ezzel nekem semmi dolgom nincs. Hát persze, hogy akarok élni, de közben meg éreztem magamban, hogyha én valóban élni szeretnék, akkor biztos, hogy nem így reagálnék rá, hanem akkor valami természetes öröm hatna át. És egy órát voltam szerintem körülbelül nála, ott sok és nagyon izgalmas dolgok történtek, és utána kimentem, beszálltam az autóba, elindítottam a motort, mert tél volt, hideg volt, hogy fűtsön, és nem tudtam elindulni tőle. Álltam a parkolóba, járt a motor, lassan elkezdett fűteni az autó, és én csak ültem, és ezt a kérdést így örgettem magamba, hogy miért foglalkozok ezzel a kérdéssel, és nagyon lassan és nagyon halkan mertem beismerni azt, hogy azért, mert valójában nem akarok élni. És ez engem totálisan összetört pár héttel a diagnózis után, hogy belülről valahol a szívem mélyéről egy ilyen nagyon-nagyon halk hang, az így ennyit mondott, hogy nem biztos, hogy akarok élni. És ez valami iszonyat ellentmondásban volt azzal a külcsinnel, ami a szűkbaráti körbe, a családi körbe, vagy az Instagramon így mutatkozott rólam abban az időben. Ha jól emlékszem, amitől kaptam egy másik mondatot. Hát hogy fogalmazok, az egy erős találkozó volt, nem véletlenül maradt meg bennem. Kaptam egy mondatot is tőle, méghozzá az volt a mondat, hogy neked rendezetlen ügyed van Istennel. Ez volt a mondat a részében. És tisztán emlékszem, hogy végtelen vehemenciával azonnal ezt a labdát így le is csaptam, hogy nekem semmilyen ügyem és dolgom nincsen az Istennel. Ezzel nagyjából ezt le is zártam, és ezt a kérdést sokkal később mertem csak újra elővenni, és próbálni kezdeni vele valamit. Tehát ott és akkor annyira összetörte az első kérdés és gondolat, és annyira abba a gabajodtam bele, hogy hát ez hogy lehet, és mi ebből a kiút. Ugye ez a második, ez csak egy ilyen érzelmi vehemenciaként maradt meg, hogy jaja, volt ez is, de kit érdekel az, hát én éppen nem akarok élni, és ezt valahogy így meg kéne ugrani. Nagyjából ez volt az első Andis találkozónak így az összeélménye, meg amúgy elhoztam egy csodálatos képet is tőle. Feltételezem, hogy az akarok-e élnét, azt megválaszoltad. Igen. Legalábbis örülök, hogy most már full a betegségen tünetmentesen ez egy egyértelmű ígéret, de mi volt az a folyamat, ami által eljutottál a lehet, hogy nem is akarok élniből, a igen, én élni akarok és teszek érte? Mi volt az a momentum, ami átfordította benned erre a kérdésre a választ? Nem volt, képzeld el, ilyen momentum. Tehát, hogy
hogy nem úgy érdemes ezt szerintem elképzelni, hogy felmászol a hegy legtetejére, ott vagy a csúcson, és egyszer csak így felülről valaki szól, hogy most már akarsz, vagy ugyanezt mondjuk így megcsinálhatnánk úgy is, hogy lemegyek a tenger legmélyére, feltúrok mindent, utána nézek mindennek, megértek mindent, és az utolsó kő alatt ott van az, hogy Bence, akarsz élni? Szóval nem így történt az a dolog, hanem sokkal inkább úgy tudom leírni ezt a folyamatot, és szeretnék konkrét lenni, de ahhoz szerintem jóval több idő kellene, mint sem ez a podcast lehetőség, hogy az elején elképesztő kontrolláltan próbáltam meg utána járni ennek a kérdésnek. Nagyon tudományosan. A világ az leírható matematikával, fizikával, biológiával és kémiával. Én kontrollálok mindent olyan mértékig, ahogy ismerem ezeket a tudományokat. Minél jobban megismerem a tudományt, annál jobb válaszom lesz. Tudok csinálni egy helyreigazítást, és minden rendben lesz. Ez volt az első körös nekifutásom. Hát ez nagy sebességgel egy nagyon kemény falnak való nekirohanás volt, és ennek volt egy szó szerinti szimbóluma is, ahol tetten érhető volt ez, ugyanis fél évvel a diagnózisom után nekem összeroppant a gerincem. Ez a betegség előre haladását jelentette abban az időben, és már addig nagyon jól el tudtam játszani mindenki előtt, hogy hát igen, van egy halálos diagnózisom, nem annyira jól áll a helyzet, de injekciózom magam, és minden rendben lesz. Ott hirtelen megszűnt minden. Az nem egy átmenet volt, ilyen értelemben mondhatjuk, hogy az egy hegytető volt, de ott még nem az a válasz jött, hogy igen, élni szeretnék, hanem csak egyszerűen ezt a tudományos, kontrollált megközelítést el kellett engednem. És igazán ott kezdett el a történet izgalmas lenni, és elindultam abba az irányba, hogy nem szeretném kontrollálni a folyamatokat, hanem legyen, aminek lennie kell, és közben lépésről lépésre próbáltam felfedezni valami nagyon más utat, mint ami a korábbi tudományos megközelítésem volt. És ekkor vetetted bele magad sokkal mélyebben az önismeretbe. Így van. Így van. És elkezdtél rálátni a gyerekkori nehézségekre? Vagy nyomatokra? Ilyen részben ezt hoznám be, szerintem, mint nagyon fontos összetevő. Viszont pont ma reggel volt egy nagyon-nagyon izgalmas e-mailváltásom erről a témáról, és pont arról beszélgettünk, akivel e-mailezek erről, hogy én nagyon sokáig abban hittem, hogyha visszamegyek a múltba, akkor megtalálom azt a kis Bencét, aki az életbe jó irányba indult el, csak valamelyik kereszteződésnél én rossz vele fordultam az életbe. És ezt, ha úgy nézek rá, nézhetem gyerekkori traumaként is. Ha úgy nézek rá, nézhetem transzgenerációs traumaként is. Tehát ez szerintem hozzáállás meg szakember kérdése. Viszont, ha most kérdezel, akkor most már merem azt mondani, hogy nem ez fordította át a választ ilyenre. Úgy, hogy én legalább 1 évet szürreálisan intenzíven odaraktam magam, hogy megpróbáljam megérteni a múltamat, mert volt egy ugyanolyan hipotézisem, mint a hegytetőnél, vagy az óceán mélyénél, hogy én vissza fogok tudni menni egy adott pillanatba, az adott pillanatnál én meghűkölök, máshogy dobban a szívem, és minden rendben lesz. És ehhez próbáltam technikákat választani. Ismertebb technikákat, mint a családállítás, kevésbé ismert technikákat, vagy olyanokat is, ami nagyon nehezen leírható így szavakkal, hanem inkább meg kell tapasztalni ezeket. És nagyon szélesen, és a korábbinál jóval tisztábban ráláttam a gyerekkoromra. Nagyon sok trauma szabadult fel, nagyon sok csoda történt ott, amire nem gondoltam, hogy vissza tudok emlékezni, ami nem gondoltam, hogy megtörtént az életemben. És ezek azt hiszem, hogy mind részben hozzájárulnak az életigenléshez, de nem hozták ezek meg azt a választ, hogy én akarok élni. Én tényleg nagyon vágytam arra, hogy egyszer úgy fogok ébredni, hogy meg lesz az a pillanat. És szerintem erről szól az e-mailváltásunk is ma reggel, hogy nagyon sokan hisszük ezt a múltba, hogy meg lesz az a pillanat, amitől a jövőnk világos lesz, amitől a jövőnk csodálatos lesz, amitől így betöltetünk, és ez a végtelen hiányérzet, amivel nagyon sokan születünk együtt, lehet, hogy mindenki,
az így megszűnik, ha rálátunk a múltunkra. És én most merem azt mondani, hogy nem attól szűnik meg. És ez nem azt jelenti, hogy nincs értelme a múltunkba elindulni, mert nagyon is van. Nagyon sokat tanít magunkról, de nem biztos, hogy azzal a céllal, hogy ez a hiány betöltessen. És mi az, ami nálad segített ezt betölteni mégis? Én 3 momentumot tudok kiemelni, ami azt hiszem, hogy hozzájárult ehhez. Az első momentum egy családállításnál történt. És én oda, mint a tudomány nagyon szerető ember érkeztem meg. A tudományt és a kontrollt nagyon szerető ember érkeztem meg. Nem tudtam előtte, hogy működik a családállítás. Nem részletezem most se, hogy hogyan működik, csak tényleg annyira engedem be a nézőket, hallgatókat, hogy körbeálltunk egy szőnyeget, 8-10, nem tudtuk a megérkező emberek traumáit, tehát ez egy abszolút privát, intim, titokban lévő történeteket hordozó találkozó. Én csak azzal szembesültem adott helyzetben, hogy nekem el kellene játszanom idézőjelbe egy-egy szerepet. És hát én nem lennék jó színész, szóval, hogy amit így el kell játszani, azért én azokat tragikusan csinálom, és valami miatt elég gyorsan és sokan kezdtek el kiválasztani, hogy akkor el kellene játszanom egy anyaszerepet, egy apaszerepet, egy ilyen, egy olyan szerepet, és én rettentően izgultam, mert mondták, hogy ne izguljak, csak álljak fel, és majd valami oda fog engem vinni valahova, és ott meg fognak történni dolgok. És mondtam, hogy nem. Ha az én világomban nem így történnek a dolgok, az én világomban kontrolláltan odaállok, ahova nekem oda kell állnom, és csinálom, amit én szeretnék, vagy amit mondanak. És egyszer csak elindult egy állítás, valami így megérkezett fentről, tisztán, éreztem, hogy fentről, szóval nem így belém áradt valahonnan, hanem itt, innen így megérkezett fentről valami, és hirtelen én nem játszottam semmit, hanem én valaki más lettem. És olyan emberekké alakultam át, aki én nem vagyok a privát életben, de hogy így radikálisan más személyiségeket vettem fel. Vége lett az állításnak, fél óra, 1 óra, 2 óra, tényleg nem is emlékszem az időre, és kis túlzással egy ilyen csettintésre így visszaültem a székre, és én újra Bogár Bence voltam, és talán ez volt az első olyan momentum, hogy értem, hogy van ennek tudományos magyarázata, szóval van morfogenetikus mező, és nagyon sok mindent mondanak, de én ott akkor ezt nem tudtam tudományosan vizsgálni. Én akkor azt éreztem, hogy ez valami, ami túlmutat a tudományosságon. És ez volt talán az első momentum a 3-ból, amivel már találkoztam korábbi életemben, tehát hogy régebben is lógtak ki dolgok a tudományból, amikor Indiába jártam, de ez így megrőkölített ennek az ereje, ennek a családállításnak. Gyorsan ráfűzök, mert hogy én ugyanarról a helyről jövök, ahonnan te. Én gyerekkoromban imádtam a matekot, a logikát, ami leírható, kiszámolható. De az nagyon jó. Persze, hát az a biztos, az látszik, az ott a kontroll. És akkor én is, amikor életem első családállítására elmentem, akkor szürreális élmény volt, és úgy zokogtam, mint egy 5 éves kisgyerek, vadidegen emberek előtt, úgyhogy én nem sírni mentem oda, finoman szólva. Nagyon maradandó élmény volt, és így pont emiatt, mivel ugye a Karizma Podcast az egy üzleti önismereti podcast, és én fel is vettem az akkori családállító vezetővel, Kemény Péterrel egyet izódott, a Péter, bizony. Úgyhogy most a kedves hallgatók, nézőknek mondom, hogyha teljesen megértem, hogy valakiben van szkeptikusság ez ügyben, érdemes esetleg meghallgatni azt a régebbi epizódot, és az egy szemplányító lesz, szóval én is részletesen mesélek a saját élményemről. Nagyon ajánlom tényleg meghallgatni. Én is a szkeptikus oldalon álltam, az egészségesen, sőt, egészségtelenül szkeptikus oldalon álltam. Szóval az első ilyen élményed, ami segített a választ átfordítani, az egy családállítás volt. Igen, és ezt most ne úgy képzeljétek el, hogy úgy segített átfordulni, hogy volt egy potméter, és elugrott 33,33-ra, és akkor wow, ez nem rossz, hanem hogy ez így önmagában egy élmény volt, amit nem tudtam hova rakni, mint a Wall-E-ban van az a rész, amikor egy ilyen kanál-villa keveréket a kis robot nem tud hova rakni, nem tudja eldönteni, hogy kanál vagy villa. És most nálam ugyanez az élmény volt, hogy így nem tudtam, hogy mi ez, de furcsább volt, mint sem, hogy így elnyomjam magamba, hogy ez is tudomány, csak valahogy máshogy. Szóval ez volt az első élmény. A második élmény az
az egy teljesen egyedi módszertannal dolgozó zárt csoportban történt meg velem. Az első esetben szerintem, ahogy elmondtam, hogy a Tóth Andránál voltam, azért mondom csak a nevüket, mert ez nem egy ajánlás, hanem ők, én úgy érzem, hogy megmentették az életemet, és valahogy így, ez így ilyen hála feléjük, hogy mind a Tóth Andrát is nevén nevezem, a családállításnál én a Földes Györgynél jártam, és a harmadik esetben pedig a Bardó csoportjába jártam a Sárvádi Györgyhöz. És az egy teljesen egyedi megközelítést alkalmaz, és ott bele se akarok menni ennek a részleteibe. A lényeg, hogy ültem a csoport közepén egy helyzetben, ahol egyszerűen csak annyit kért a Gyuri, hogyha valaki megszólítva érzi magát a körülöttem ülő 30-40 emberből, akkor jöjjön oda hozzám, és tegye a vállamra a kezét, és mondja el azt, amit ő el akar nekem mondani. Nekem ott nagyon hasonló megérzésem volt, hogy itt nem az emberek szólnak. Tehát nem a 30-40 körülöttem lévő ember végig gondolja, hogy mit lenne jó hallanom, vagy mit kellene hallanom, és akkor ők kimondják, hanem ott valaki más szól. De csak dideregve vártam, hogy ki mit fog mondani. Szerintem olyan 10 ember jött oda hozzám, egyetlen egyre emlékszek. Tehát egyetlen egy maradt meg, a Robi lépett oda hozzám, és annyit mondott, hogy megbocsátok. És nekem az volt egy ilyen áttörés. Én ott elkezdtem sírni, így magamba zuhantam, és úgy nem is nagyon emlékszek a nap további részére. Ilyen finom foszlányok így megvannak, hogy mi történik, de semmi már nem voltam képes befogadni. Én ezzel mentem el, mert az volt az érzésem, hogy ez valahonnan nagyon messziről érkezik. Ez az üzenet. Nagyon-nagyon messziről, távolságba is, meg időből is. És emlékszem, hogy azért én itt még nagyon-nagyon ragaszkodtam a tudományhoz, szóval, hogy ezt valami végtelen nagy teher volt egyáltalán csak így nem is befogadnom, hanem így magammal vinnem, hogy én ezt már nem tudom elfelejteni, hogy valaki üzent valahonnan nekem valamit, és ráadásul ezt. És ez volt a második momentum, amit most visszafele már úgy mesélek, hogy ez hozzájárult az életigenléshez. És aztán van az utolsó, a harmadik momentum, amit nem is tudom, hogy mennyire nyissak ki. Túl voltam már a transzplantációm. A transzplantáció közben, tehát amíg bent voltam a kórházba, fogalmazunk úgy, hogy elég sok komplikáció történt, és ott számomra kétséges volt, hogy én kijövök-e a transzplantációról. De hála Istennek kijöttem, és ott megvan a protokoll, hogy nekem mennyi ideig kell otthon elzárva élnem, teljesen hermetikusan, mert annyira gyenge az idegrendszerem, az is, de hogy az immunrendszeremre gondoltam most. Szóval annyira gyenge az immunrendszerem, hogy egy egyszerű megfázás is így végzetes tud lenni. És emlékszem, hogy nekem egy csodálatos doktorom volt, a Varga Gergely doktor, és én folyamatosan üzengettem vele, hogy szerintem én már elindulhatok sétálni, szerintem most már biztos, hogy sétálhatok, és ezt nem mondta, hogy ez megtörténhet, de azt megtette, hogy nem néz oda, és én nagyon hamar elkezdtem sétálni, túrázni, és ez engem kilőtt felfele. Szóval nagyon gyorsan és nagyon jól kezdtem lenni, mert újra a közegembe lehettem. És ott azt éltem meg a következő fél évben, hogy megpróbálom bepótolni a kimaradt elmúlt 2 évet, és nagyjából bárki hívott, bárki keresett, annyit mondtam nekik, túrázni vagyok, bringázni vagyok, majd visszahívlak, és én éjjel és nappal bringáztam és túráztam. És azt gondoltam, hogy én ezt fogom csinálni életem végig, bármennyit fogok élni, én már csak ezt fogom csinálni, és ez tartott fél évig. És fél év után, rövidre zárva a történetet, egy ilyen olyan csúszdán indultam el lefele, aminek a teteje épp hogy lejt, de elég hamar eljutottunk odáig, hogy én már nem egy lejtős csúszdán voltam, hanem így konkrétan zuhantam a mélybe. Ugyanis nem éreztem, hogy vissza tudok jutni abba az életembe, amiben voltam. Nem tudtam már kapcsolódni ahhoz a működéshez, és ezt most hívhatjuk kapcsolódáshoz a barátaimmal, a családtagjaimmal, de hívhatjuk munkának is. Tehát egyik részéhez se tudtam visszakapcsolódni,
és teljesen tanácstalan voltam, hogy jó, akkor mi lesz? Tehát, hogy most már én kitúráztam magam, kibringáztam magam, most már heti 1-2 ilyen túra bringa elég, de hogy mit fogok csinálni? És ez olyan mély depresszív állapotba vitt, amire rátett egy lapáttal, hogy nem már, hogy most, hogy túléltem ezt a betegséget, nekem jól kellene éreznem magam hivatalosan, nem? Szóval, hogy így nem az van, hogy így papíron kintről nézve minden okom megvan a boldogságra, és belül mélységesen elkeseredett voltam, olyan szinten mélyen, hogy nem úgy fogalmazok, hogy meg akartam halni, hanem inkább úgy fogalmazok, hogy nem akartam élni. És ez egy elképesztően sötét telet hozott magával, ahol azt éreztem, hogy már nincs hova visszamennem a múltba, már nem tudok hova felmászni, és nem tudok semmilyen kő alá se benézni, hanem egy ilyen totális, tehetetlen, tanácstalan állapotba éreztem magam, hogy akkor mi legyen. És azt hiszem, ebben a pillanatban nem úgy fogalmaznék, hogy elengedtem a kontrollt, mert szerintem biztos vagyok benne, hogy valójában szorongattam, bármennyire is jól hangzana, hogy azt mondjam most, hogy és akkor elengedtem a kontrollt, hanem így kicsúszott a kezemből a kontroll. És akkor én eléggé szabadon próbáltam kapcsolódni másokhoz, nagy nyitottsággal kipróbálni bármit, amit mondtak a kétségbeesésem okán, anélkül, hogy kontrollal felülbírálnám, hogy ez biztos, hogy nem segít. És anyukám mondta, hogy menjek el vele, ő jár templomba, hogy menjek el vele a templomba, és így belül, hát nem. Szóval, hogy nem, valami más, de hogy azt éreztem, hogy igazán nincs jobb ötletem, tehát vagy otthon sorvadok a kanapén, vagy elmegyek vele vasárnap délelőtt. És ott volt egy olyan megélésem, és akkor ezzel előre lelövöm a poént, ami ott és akkor átváltotta bennem a nem akarok élnit arra, hogy akarok élni. És annyi történt, hogy bementem egy nagyon kedves templomba, ahol arra emlékszem, hogy bent nagyon sok fa burkolat volt, és ez nagyon kedvessé tette a szívemnek. Zongora volt bent, zongora, ami hát szerintem sok templomba kellene inkább zongorát rakni orgona helyett. Legalábbis ez is nagyon kedves volt a szívemnek, és egy vendéglelkész volt, egy nagyon öreg bácsi. Emlékszem, hogy nagyon-nagyon lassan ment fel a szószékre, elképesztően lassan, és azt figyeltem, hogy egyáltalán fel tud-e szegény menni. És felment, kiderült, hogy valószínűleg nagyon beteg lehetett, nem csak idős, hanem hogy valószínűleg nehezen is mozgott, ugyanis nehezen is beszélt, és belesuttogott a mikrofonba, és annyit suttogott a mikrofonba, hogy éljünk a csend lehetőségével. Ezt az egy mondatot. Éljünk a csend lehetőségével. És a mai napig úgy vagyok ezzel a mondattal, hogy ha azt kérdeznéd, hogy jó, de ez mit jelent, akkor nem lenne rá válaszom. Tehát nem tudom tudományosan megmagyarázni ezt a választ. De hogy ott így minden így kifolyt belőlem, tehát így olyan érzésem volt, hogy így fentről lefele kiszalad minden, és fentről lefele feltöltődök valami másra. Ezt nem tudom jobban leírni. És talán amikről így meséltem korábban, hogy az Andi szembesített a kérdéssel, hogy neked rendezetlen ügyed van Istennel, nekem semmi dolgom nincs Istennel. Utána a családállításon valami megjött felülről, ami így fura volt, hogy ez nem biztos, hogy csak tudomány. Vagy utána a Gyurinál az a megbocsátok, ami nekem nagyon nem úgy hangzott, hogy az emberhez köthető. De ezt mondom úgy, hogy én szeretem a kontrollt meg a tudományt. Szóval, hogy ebből a világból jövök, és ebből a világból megtapasztalni valami teljesen mást, és egyrésztről az volt, hogy így emlékszem, hogy nem is nagyon tudtam figyelni az Isten tiszteletre. Jó volt, tehát szólt hozzám, de így arra emlékszem, hogy csak így azt vártam, hogy így kilépjünk,
És így anyukámra ránézek, és így azt mondja, figyelj, ezt láttad? Tehát, hogy ez így megvolt, hogy így, és akkor így anyukám így mosolygott, hogy most félreértés ne essék, nem jött galamb, meg nem nyíltak szét a felhők, szóval semmilyen nem volt, de hogy energetikailag, érzés szempontjából ott történt valami. Szóval, hogy ezt így már nagyon nehezen tudom elfogadni, ha valaki azt mondja nekem, hogy Bence, hát ez egy halucináció volt. Szóval, hogy ez nem az volt. Nem tudom pontosan megmondani, hogy mi volt. Nem is feltétlenül akarom ezt tudományosan megmagyarázni, de ott valami történt. És ott változott meg az én nemleges válaszom igenleges válaszra. És félreértés ne esik, nem az volt, hogy kijöttem, és azt mondtam, hogy basszus, én akarok élni. Szó sincs erről, mert hogy ott, és akkor én nem foglalkoztam azzal, hogy akarok-e élni, hanem az volt, hogy ez így mi volt. Ez így mi volt bent. Hogyha visszajövök jövő vasárnap, itt ugyanilyen lesz, vagy hogy elmegyek egy másik templomba, ott ugyanilyen, vagy megkeresem ezt a lelkészt, aki kiderült, hogy pastorálpszichológus, elkezdek járni hozzá, akkor ugyanez lesz nála. És a válaszom az, hogy nem, egyikre sem, tehát, hogy ez nem így működik. Hála Istennek nem így működik. De hogy ez a Momentum, ez így rettentő sok kérdést, amikor újra és újra és újra fel tudtam tenni magamnak ezután, akkor egyszerűen más válaszaim kezdtek el jönni rá, mint korábban. Egyszerűen totálisan mások lettek a válaszaim, és a sorba eljutottam addig a kérdésig is, hogy most hogy állok ezzel az akarok-nem akarok élnivel. És akkor ezzel rendezted a kapcsolatod a teremtővel? Ezt amúgy nagyon félelmetes kimondanom. Mert azért ebbe így benne van az, hogy ezt remélem ő is így gondolja. És ez a fajta egészséges tartás, ez a mai napig bennem van. Szóval, hogy nem sűrűn szeretem ezt ilyen formába kimondani, de hiszem azt, hogy igen, rendeztem az ügyemet Istennel. Hogy állsz ma a kontrollhoz? Hát ez a találkozás, ez 20-25 januárjában történt. Most írunk 20-26 májust. Szóval mondjuk egy bő év. Előtte 43 évet én leéltem kontrollban. Pont úgy állok a kontrollal, mint ahogy elképzeled, hogy egy nagyon régi barátként tekintek rá, aki sokszor tudott segíteni az életembe, de nem mindig. Ezért jó lenne mostantól nem az ő tanácsait megfogadni. De mivel sokáig volt a tanácsadóm, ezért nem tudok úgy csinálni, hogy ja, hát ő nincs is már, hanem megpróbálom elkezdeni új szerepbe helyezni, pánikhelyzetben, szorongatott helyzetben, nagyon könnyen hozom elő, és akkor kell egy kicsit, hát már majdnem megint, és néhány esetben nem is tudom levetkőzni, és igen, masszívan kontrollálni szeretném a helyzetet. Ezek általában akkor jönnek vissza, amikor negyed évente vissza kell mennem kontrollra. Azért ez a mai napig engem így tud stresszelni. De az esetek nagy részében azt érzem, hogy már épül egy új identitás, és nem mondom, hogy minden élethelyzetben, de nagyon sokszor tudok épp az, hogy nem a kontrollhoz, hanem így a vezetés átadásához nyúlni, mint megoldás. Hogy figyelj, legyen úgy, ahogy te akarod. Megpróbálok menni utánad. Ennyit tudok ígérni. Az nem biztos, hogy megyek is utánad, de megpróbálok. Ha nem tudok, akkor majd szólok, hogy kicsit lemaradtam, és hogy valamit kéne csinálni. Kimondtál egy kult szót, hogy az új identitásom, ezt én is tapasztalom rajtad egyébként, hogy egy új identitásod kezd el kiépülni. Mi az, ami még kardinális különbség a mai Bogár Bence, és mondjuk a 4 évvel ezelőtti Bogár Bence között? Én megfordítom a dolgot, nagyon-nagyon kevés dolog hasonló, és értsd úgy, hogy ugyanúgy eszem, iszom. Ugyanúgy mozgok, alszok, bringázok, tehát hogy ebben nem más. Ami egy nagyon érdekes dolog, de tudom, hogy mellékszál, csak lehet, hogy érdekes lehet azoknak, akik nincsenek olyan közeli viszonyban, mint mi, hogy én más színű voltam. Szóval, hogy a hajam is, meg így az arcőrzetem tök más volt a transzplantáció előtt. Ez állítólag teljesen természetes, hogy átszíneződök, meg máshogy reagálok a napra is. Eddig mindig leégtem, most viszonylag gyorsan le tudok barnulni, viszont utána nagy baj van, de hát utána nagyon kell vigyázni. De nem hiszem, hogy erre gondoltál. Hát belülről szerintem a legfontosabb változás az, hogy eddig mindig volt egy tervem, ami a kontrollnak a része volt.
de valójában nem egy tervem volt, és ezt tudod nagyon jól, hanem rengeteg tervem volt, tehát alsó hangon Z-ig volt tervem, és csak arról szólt az életem, hogy választani kell az adott élethelyzethez A-tól Z-ig egy tervet. És most nincsenek terveim. Egészen hihetetlen, még a Bapunk kapcsán is jóval kevesebb tervem van, mint azt a külvilág hiszi, vagy adott esetben elvárná. Szóval szerintem a legnagyobb változás az olyan értelemben a tervtelenség, tehát nem egy ilyen nihil, hogy hátradőlök, és hát majd valami lesz, hanem hogy azokban a helyzetekben, amikor döntést kell hozni, akkor megpróbálom a nem kicsi buksimból meghozni ezt a döntést, hanem így megpróbálom egy kicsit lentebbre fókuszáltatni magát a döntést, hogy mit érzek ezzel kapcsolatban. És néha már nagyon könnyű érzésből döntést hozni, de az esetek nagy részében azért így megdobogtatja a szívem, hogy most tényleg ennyire máshogy fogok dönteni, mint ezelőtt. És akkor érkeznek az esetek nagyon nagy részében kisebb-nagyobb csodák, hogy wow, lehet máshogy dönteni, és az jó irányba visz. De ezzel együtt ez a folyamat azért számomra még mindig félelmetes, mert nagyon új ahhoz képest, hogy 43 év az így nagyjából végig lement fejből. Nagyon tudok veled együtt érezni, mert én is ismerek olyan embert, aki imádja a kontrollt. Ő is szerepel ebbe a podcastban. Igen, ezt nem én akartam kimondani, hogy... Köszönöm. Igen, neki is nagyon sok terve volt és van, szóval magamról is beszélek egyértelműen, és én tudom azt, hogy az életem nagyon-nagyon nagy részét az fejből éltem. Kitaláltam, átgondoltam, megterveztem, erőforrások, célok, tudod, mint egy jó sakkjátékos. Ugye ott nem érzésből nyomjuk a sakkot se, hanem az a lényeg, hogy 5-6-7 lépéssel járj a másik előtt, vagy akár az életed előtt. De mennyire durva már, hogy a saját életem előtt akarok járni, ahelyett, hogy ott lennék a jelenben, és élvezném a pillanatot. Azon gondolkozom, hogy mi lesz egy óra múlva, holnap, egy hét múlva, tehát hogy nonsense. Pont a tréningében szoktam mondani, hogy a legjobb előadóknak az egyik legfontosabb képessége, hogy elképesztő a jelenlétük. Nagyon erős a jelenlétük. És ehhez képest az emberek többsége ma nincs jelen a saját életében, hanem a jövőben él. És ennek én is egyfajta áldozata vagyok, vagy egy képviselője. És az elmúlt években én is dolgoztam ezen, hasonló módszerekkel is, mint amit te említesz. Például a családállításban én is, igen, hogy ezeket megosztjuk egymással. Persze. Szóval én is dolgozom azon, hogy sokkal kevesebbet legyek a fejemben, és sokkal többször merjek az érzéseimre hallgatni, vagy a szívemre hallgatni. És ez olykor félelmetes, olykor nehéz, olykor dilemmázok, hogy most a fejemre hallgassak, vagy a szívemre. Szóval még ezt nem tudom a választ erre, hogy lehet ezt jól integrálni. Ezen most én is haladok előre ezen a folyamaton. Neked van már erre ötleted? Hogy lehet ezt egyszerre jól működtetni? Két válaszom van. Az első az időre vonatkozik, ezzel nagyon tudok menni, és azért is nagyon szeretem például a közös bringázásainkat, mert ott vagyunk, ott valójában ott vagyunk. Főleg, hogyha terepen megyünk, ott meg van, még inkább. Lejtől lefelé, kavicsokon. Lehet, hogyha más közös hobbink lenne, ez nem lenne ilyen egyszerű, hogy ott legyünk. Tehát ha kávézgatnánk például. Ott nagyon kell figyelni arra, ahol bringázunk, mert olyan a terep, meg olyan a sebesség, hogy arra figyelni kell. Részben ezért vagyunk ott szerintem. És ezt fűzöm tovább egyik irányból időbe, hogy amikor kapsz egy halálos diagnózist, és ez most nem akar drámai lenni, mert szerintem látszik rajtam, hogy én se úgy élem meg, akkor én megkapom az életem végességének így a levelét. Nem mondták meg, hogy mikor fogok meghalni, de úgy szembesítettek vele, hogy ennek valamikor vége lesz. És ez azért elég erőteljesen itt van bennem napi szinten. Én már nem fogok tudni soha úgy felkelni, hogy nincs ez a diagnózisom. Ebből fakadóan nálam van ennek egyszer vége lesz kártya. És ez elképesztően tud azzal szembesíteni, hogy most itt legyek és beszélgessek veled, és ne azon töprengek, hogy vajon fel fog főni az autó, mert úgy parkoltam, hogy szemből süt be, vagy háttal és a lesötétít ablakon nem fog. Szóval, hogy ez nem annyira érdekel most. Nekem nagyon sokáig egy mentorom volt Tony Robbins, és az ő egyik előadásán hallottam azt a mondatot, hogy az élet igazi értékét a végessége adja. Ja, csak hogy szóval ez ebben az ágáláson mindig az, hogy teljesen egyetértek veled. Ezt hála Istennek az emberek nagy része nem tapasztalja meg, és amikor azt mondom, hogy hála Istennek, akkor egyszerre
nem kívánom senkinek, hogy megkapja a halálos diagnózist, pláne úgy, ahogy adott esetben én kaptam meg, de közben meg azt is tudom mondani magamra tekintve, hogy én elképesztően hálás vagyok ennek a diagnózisnak, és ez ilyen teljesen nyakatekert, szóval, hogy what? Hogy tényleg hálás vagyok neki, mert nekem ez segít most így benne maradni a jelenbe. Nem mindig, nem hibátlanul, szóval, hogy így senki ne képzeljen ebbe többet, mint a valóság. De hogy nekem egy nagyon nagy segítség, amikor így elkalandozok a jövőbe, a múltba, vagy valami alternatív valóságba, akkor ez vissza tud engem hozni. És szerintem erre szüksége van mindenkinek már, hogy nem egy ilyen diagnózisra, hanem valamire az életébe, ami vissza tudja hozni a jelenbe. És ez jó, hogyha nem egy diagnózis által érkezik meg, de azt látom a ma emberének, hogy olyan szinten nagyon vagyunk nyomva információval, tennivalóval, annyi minden van körülöttünk, annyi mindent vállalunk magunkra, annyi mindent érzünk kényszeredetten így feladatunknak, hogy nagyon nehezen vagyunk valójában jelen egy-egy helyzetben. Te miért kaptad ezt a betegséget, szerinted, Bence? Itt szerintem behozom azt, amire te figyelmeztettél, és nem tudom, hogy a szándékos volt, hogy a betegség szót használta, az, hogy emlékszem rá, hogy annó is kijavítottalak téged, de most te javítottál ki engem, hogy ne használjuk a betegség szót, használjuk a diagnózis szót. Így van. Én azért szeretem a diagnózis szót használni, és néha én is használom a betegséget, amikor úgy próbálom meg leírni, hogy a nehézség oldalát mutassam meg. Szóval a diagnózis szó szerintem azért jó, mert akkor én tudok erre az egészre egy lehetőségként tekinteni. Ha egy betegségként tekintek rá, ami gyógyíthatatlan, akkor én meg fogok halni. Az egy címke. Így van. A tudatomba arra fogok összpontosítani, hogy bármit csinálok, én meghalok. Ha viszont ezt én egy diagnózisként élem meg, akkor ez egy lehetőség, hogy ne rohanjak bele a szakadékba, hanem elforduljak balra vagy jobbra. Szóval én próbáltam erre az egészre az esetek nagy részébe úgy tekinteni, hogy ez egy lehetőség, hogy az életem jobb irányba forduljon. És nem mondom, hogy ez mindig sikerült, mert azért voltak olyan mélypontok a gerincem összeroppanásakor, vagy az, amikor úgy volt, hogy nem jövök ki az őssejttranszplantációról, amikor bevallható, hogy én ott nem gondoltam már semmit. De az esetek nagy részében igenis így futottam neki a mentális kezeléseknek is, a testi kezeléseknek is, hogy ez mit szeretne tanítani? Mit rontok el? Mit kellene máshogy csinálnom? És ez szerintem részben sikerült miattam, részben sikerült amiatt az emberhalmaz miatt, aki körbevesz, részben a Jóisten miatt, szóval, hogy nagyon sok összetevője van, de hogyha egy mondattal kellene válaszolni, hogy mit akar tanítani, hogy egyszerűen azt a mechanizmust, hogy figyelj, Bence, ez így a last call, hogy így abba kéne hagyni azt, ahogyan élsz, és el kellene kezdeni egy új életet. Mivel már sokszor üzentek nekem, annó kisebb üzeneteket küldtek, de én nagyot halló vagyok, ezért egy igen nagy üzenetet kellett elküldeni, hogy figyelj, ez tényleg a last call. Ez a last call. És úgy tűnik, hogy ezt végre sikerült meghallanom. Ennek nagyon örülök, hogy meghallottad. Én is. És most behozok egy kis kulisszatitkot. Nekünk volt már egy beszélgetésünk, sőt, sok beszélgetésünk volt, de volt egy, ami egy podcast stúdióban hangzott el. Így van. Mégpedig 2023. június 28-án. Aha. Wow. Bizony. Az 3 éve volt, közel 3 éve. Bizony. Elkészült a felvétel, és nagyon érdekes, hogy mind a kettőnkben szinte egyszerre született meg az a döntés, az az ötlet, hogy ezt a beszélgetést mégsem kéne publikálni. Igen. Emlékszel, felhívtalak? Abszolút. Elmondta, hogy figyelj, Bence, azt érzem, hogy ezt lehet, hogy nem kéne kitenni, és te azt mondtad, hogy köszönöm, én is erre jutottam. Igen. Most ettől függetlenül, bár nem publikáltuk a beszélgetést, és én meghallgattam azt a beszélgetést, miközben készültem a mai felvételünkre. Az is rengeteg tanulságot tartalmazott, hogy akkor még ennek az útnak mondjuk azt, hogy a közepén jártál, vagy az 1/3-ánál? Hát, ha 2023 júniust mondasz, igen, akkor ez konkrétan napokkal lehetett a gerincem összeroppanása előtt. Igen. Hát mondhatjuk, hogy ez az út eleje volt.
És annak a beszélgetésnek a végén, a villámkérdések előtt, amik most is lesznek természetesen, akkor azt kérdeztem tőled, hogy az akkori tudásszinted, önismereted alapján mi az, amit üzennél a hallgatóknak? Emlékszem, mit válaszoltál rá? Nem. Képzeld el, hogy nem. Mit? Ezt most bejátsszuk. Oké. Én azt mondanám, hogy amit szerintem talán egy picit könnyebb megvalósítani, az az, hogy az ember ránéz a saját életére olyan eszközzel, olyan módszerrel, ami számára szimpatikus, és megkeresi azt, hogy milyen szerepeket játszik. Egyszerűen csak saját magának, szerintem ami fontos, hogy ne csak elmondja, hanem leírja egy papírra. Tegye láthatóvá azt, hogy milyen szerepeket játszik, és anélkül, hogy bármelyik szerepét is megítélné, mert nincs probléma feltétlenül vele, azt nézzétek meg, hogy melyik szerep az, ami önazonos, és ezáltal valójában nem is szerep, illetve melyik az, ami valódi szerep, és az talán onnan ismerhető meg, hogy végtelen stresszt hoz az életetekbe. És azért hozom be a stressz szót, mert semmi újdonságot nem mondok vele, hogy önmagában az összes, és itt használható a betegség szó szerintem, hogy egy kicsit figyelemfelhívó és rémisztő legyen, szóval, hogy az összes betegségünk, ami nem a hosszú és egészséges élet titka, az összefüggésbe hozható a stresszel. És ha megvan a lehetőséged arra, hogy ráláss a saját szerepeidre, ráláss arra, amelyik önazonos és ezáltal nem szerep, illetve ráláss arra, ami igenis kőkeményen szerep és nap mint nap komoly stresszt okoz, akkor érdemes elgondolkozni egy-egy pillanatra, hogy vajon az a stressz, az megéri-e, az a szerep, az megéri-e, kapsz-e cserébe annyit érte, hogy megéri napi, heti, havi szinten abban a szerepben benne lenni. És én most könnyen, de reményeim szerint nem fellengzősen tudom azt mondani, hogy nem éri meg. Egyszerűen nem éri meg. Nekem ez egy nagyon erős tanulság volt abból a beszélgetésünkből. Milyen szerepekben vagy most? Hogy éled most meg ezt? Egyáltalán hogyan hatott rád most ezt visszahallgatni? Talán induljunk innen. Hát azt mondom el, ami jött így érzés szinten, fú, de utálom a saját hangomat. Egyszerűen nem esik jól visszahallgatni, ez volt az első. Oké. A második, hogy jesszusom, de tudálékos. Ez volt a második érzésem. Okay. Kritikus. A harmadik az volt, hogy megállja a helyét, amit mondtam. Tehát most is vállalom ugyanezt. Tehát azzal nem vitázok, hogy a szerepeknek az elengedése, vagy legalábbis a tudatosítása az szerintem önismereti szempontból egy áttörési pont tud lenni. Az utolsó meg az volt, hogy küld már el a linket, meghallgatnám az egész beszélgetést, bármennyire is lesz nehéz saját magamat hallgatni, de kíváncsi vagyok, hogy abban az állapotban, amit ez az pár pillanatnyi is tisztán visszahozott. Tehát ha nem mondod meg, hogy mikor beszélgettünk, szerintem nagyjából 2-3 hónapos így keretben meg tudom mondani, hogy ez milyen önismereti eszköznek az eredménye volt, hogy erre rá tudtam látni. És mennyire érdekes, hogy már akkor is a stresszről beszéltél, a stressz csökkentéséről, Igen. És ugye a beszélgetésünknek a fő témája az ugye a BAPUM, ami valójában a stresszt, a szorongást képes oldani. Így van. Azt a mindenét, ezt a profi átfűzést, ez nagyon durva. Pedig azt hiszem, ezt mindenki el fogja hinni nekünk, hogy én 2023-ban, amikor kérdéses volt, hogy mi valaha beszélgetünk-e újra, akkor mindezt azért mondtam volna, hogy ez 2026-ban nagyon jól hangozzon. Igen, a stressz témaköre, hát ezzel szerintem nem mondunk úgy, de mindannyiunknak így az életének a velejárója. Lassan ugyanolyan, mint a víz, meg nem tudom, az elektromos áram, meg az internet, hogy jaj, hát stressz az van. Szerinted miért nem iratkoznak fel az emberek, amikor hallanak egy nagyon értékes, inspiráló podcast beszélgetést? Ez számomra is rejtély, és designerként pláne elképesztően izgalmas kihívás, hogy az embereket én nem akarom rávenni, hogy iratkozzanak fel, hiszen ez nekik jó, hanem hogy hogyan lehet rádöbbenteni őket, hogy valójában csak arról van szó, hogy Spotify-on megnyomják a follow gombot, YouTube-on megnyomják a subscribe-ot, és abból, ami jó nekik, sokkal többet kapnak ezután. Akkor lehet, hogy maradjunk ennyiben, nem? És akkor ne pusholjunk semmit. Nem, persze. Felül maradhatunk ennyibe, de szerinted már megnyomták? Jó kérdés.
Szerinted? Nyomjátok már meg. Azt mondtad, hogy ugye egyre inkább igyekszel elengedni a kontrollt, és rábízni magad egyfajta vezetettségre, sokkal inkább az érzéseidre. Most a Bapumnál ez hogyan jelentkezik? Hát elég izgalmasan. Hát én nagyon-nagyon sokáig viszonylag komplex projekteket terveztem meg designer oldalról, hogy hogyan működjön, hogy hogyan nézzen ki. Lehet szó digitális termékről, fizikálisról, szervezetfejlesztésről. És ezek mindig nagyon komplex tervezést igényeltek. Szóval mindig a FigJam, vagy Miroboard, vagy lényegtelen, hogy milyen eszköz, az nagyon sokoldalas és nagyon komplex volt. És aki szerette ezt a világot, az nagyon tudott wow-ozni rá, hogy na, ez egy rendes terv. És most nincs ilyen. Apple Remindert használok, ami szerintem, hát én azt gondolom, hogy az egy rendkívül basic tool ma projektmenedzsmentre, és bőségesen elegendő ahhoz, hogy azt, amit fontosnak tartok, azt oda leírjam. Van ugyan FigJam boardom, de egy oldalas, és szerintem összesen van rajta 20 darab post-it, és úgy indul minden reggelem, hogy tartok egy csendességet, ahol próbálok rákapcsolódni a vezetett állapotra, és azt határozza meg, hogy aznap mit csinálok. És néha azt, ami benne van a reminderemben, hogy ma csinálni kellene, néha viszont teljesen más indítatás érkezik fentről, hogy mást kell csinálnom, és akkor mást csinálok. És olyan ez, mint a futás vagy a bringázás, hogy az elején hát nagyon weird volt, hogy most really, hát nézd már a reminderre, hogy ma mit kéne csinálnom. Nem, azt. És egyszerűen az jött, hogy részben most talán könnyen mondhatom azt a Bapum eredményei okán, hogy lehet, hogy működik ez a másik verzió is, hogy egyszerűen azt csinálom, amit mondanak, hogy csináljak. És ezért vagyok csak társalapító és nem alapító, mert nem egyedül irányítom, vezetem ezt a valamit, hanem valójában csak csinálom, amit mondanak, és ez nagyon sok és nagyon izgalmas kollaborációt, kapcsolódást, és most az első időszakban egy rendkívül gyors növekedést hordoz magában. Na, és akkor most itt van az a pont, ahol kérlek szépen, hogy büszkélkedjen. De utállak. Igen. Én hallottam már tőled ezekről az eredményekről, igen, meg erről a gyors növekedésről. Én nagyon szeretném, hogyha ezt most országvilággal, a Karizma Podcast hallgatóival is megosztanád, Bence. Nagyon köszönöm a lehetőséget, tényleg. My pleasure. Gyorsan lőttünk ki, én magam se gondoltam erre. Egy szüleimmel való szombati túrázáson release-eltük az appot, ez annyit jelent, hogy a hegytetőn teázás közben megnyomtuk a release gombot, és akkor a teljes világ számára láthatóvá vált az app, amit úgy érdemes elképzelni, hogy egy éjszakai erdő közepén egy sündisznó integet. Szóval, hogy hogy láthatóvá válik, senki nem néz rá. Hát az olyan, mint amikor valaki csinál egy weboldalt, és azt gondolja, hogy onnantól kezdve, hogy milliók fogják látogatni hát az ő senki. weboldalát. Hát volt olyan hónap most az elmúlt hetekben, hogy az Apple-nél 14 000 appot nyújtottak be, app-kérelmet nyújtottak be, hogy ennyi appot akarnak piacra dobni egy hónapban. Tehát, hogy érted, egy appal elindulsz, itt semmi. És hát úgy voltam vele, hogy jó, oké, pénz az abszolút nincsen rá, hogy hirdessük a dolgokat, tehát, hogy ennek szájról szájra kell majd terjednie. Itt nagyon bíztam a társalapítómba, hogy ezt majd valahogy intézi, mert hogy erre se büdzsé, se tudás nem volt. Előtte összegyűlt pár száz ember, hogy akik feliratkoztak a weboldalon keresztül, amit nagyon-nagyon kedves barátaim osztottak meg, hogy ha készül valami, volt pár közülük, aki béta tesztelte is az appot, szerintük izgalmas, lehet érdemes feliratkozni, és akkor lehet 300-400 feliratkozó, 400-500, valahogy így, szerintem 400 körül. És akkor elküldtem nekik az e-mailt, hogy le lehet tölteni az appot, meg kiraktam 2 darab social postot. És utána eltelt 2 nap szerintem, 1 vagy 2 nap, és megjelent az App Store-ba, hogy number 129, tehát hogy talán a 129 volt az első szám megjelent, hogy ott tartunk az App Store-ba, és egy nagyon kedves barátomnak, a Kőműves Ákosnak, aki sokat látott már appfejlesztésbe, így elküldtem, hogy Ákos, már 129. a Bapum, és így röhögtem, mert hát miért írják ki, tehát az olyan ciki, és erre mondja az Ákos, hogy te figyelj már, ez tök nagy dolog, 2 nap után megjelenik a szám. Hát van, akinél soha nem jelenik meg a szám, és hogy ez nagy dolog,
mindenképpen írjak az Apple-ös kontaktomnak. Az Ákos, ő volt kint Varsóba, és ott találkozott az Apple-nek azzal az emberével, aki ezt a régiót felügyeli, és mondta, hogy hát írjál neki, és figyelj, ebből még valami nagy dolog lehet, és így én ennél gyávább, kelet-európai, vagy nem tudom, kishiszeműbb, vagy én nem fogok írni, ha-hó, szia Apple, 129-ek vagyunk az App Store-ba, szóval nem, de írjál. És aztán végül is így ránéztem 2 óra múlva az App Store-ra újra, és már akkor 30-valahanyadikak voltunk, megírta Ákosnak, és azt mondta Ákos, hogy figyelj, ez tuti dobogó, 1000%, írjál már az Apple-ösnek. És akkor úgy döntöttem, hogy írok egy rövid e-mailt, és írtam egy e-mailt, leírtam az élettörténetemet, meg azt, hogy hol tart a bapum, elküldtem az e-mailt, és annyira bestresszeltem tőle, hogy elküldtem egy e-mailt, hogy elrohantam bringázni, hogy azzal így levezessem a feszkót, és hát nem akartam ránézni a telefonomra, mert bringázás közben nem nézek rá, de sajnos ránéztem, és már jött is a válasz az Apple-től egy 4 órán belül, és annyi volt a válasz, hogy elképesztő a történet, holnap tudunk-e beszélni. És tudod, így álltam, hát így emlékszem, hogy így szerintem egekbe felúrott így a púzusom. Én onnantól kezdve nem sok mindenre emlékszek egészen így a hívás befejezéséig. Másnap tényleg volt egy 4 órás beszélgetésünk, ahol azt fejezte ki az Apple, hogy nagyon szimpatizál a bapummal, nagyon izgi nekik a személyes történet is, azért azt tudjuk mindannyian, hogy az Apple-nél a személyes sztori az elég erős, tehát egy fontos összetevője az ő szélszüknek, és nem ígérhetnek semmit se, ez nagyon fontos, nem ígérhetnek semmit se, de ők azt javasolják, amit én is mondtam, hogy megpróbálom nominálni az appot, mindenki nominálhatja a saját appját, azaz megkérheti az Apple-t, hogy ha jónak tartja, akkor emelje ki magát az appot. És mikor már a beszélgetés megtörtént, akkor már a harmadikok voltunk az App Store-ba, Health and Fitness kategóriába, az itteni lokációba, organikusan, ami a számokat szerető embereknek egy elég nagy dolog. Nem nagyon tudom, hogy ezt valaki megcsinálta volna itt, és ez engem már kevésbé izgat, de nagyon könnyű volt ezzel házalni, emberekkel beszélgetni arról, hogy ez vajon mit jelenthet a jövőt illetően, és ez nagyon tetszett az Apple-nek is. És végül is hétfőn nomináltam az appot, aminek a végén kiírják, hogy 6-8 hét az elbírálási idő, és csak akkor válaszolnak, ha igenleges a válasz. És hát jó, akkor majd valamikor júliusban végig gondolom, hogy hát ez nem sikerült, és kevesebb, mint 1 nappal később kaptam egy választ az Apple-től, hogy nagyon köszönik a nominálást, és már live az európai App Store-ba, az Apps We Love kategóriába. Ez első lépésnek az Apple részéről mondhatjuk azt, hogy egy nagyon nagy vonalú gesztus, és nagyon jót tesz az alkalmazás letöltési számainak. Szóval, hogy 3 nap alatt organikusan a dobogóra tudtunk felállni, 7 nap alatt pedig túl voltunk egy Apple megbeszélésen, és kiemelt minket az Apple. Ez a történetnek a számosítható része, ami meg a szívemnek sokkal kedvesebb, és amivel már szinte tényleg tudok büszkélkedni, az, hogy a mai napig szinte nem telik el nap, hogy ne írjon egy ember, hogy rajta hogy tud segíteni a bapum. És ezt nem nagyon lehet megunni. Szóval az van, hogy ez valami elképesztően jó érzés, és azt hiszem, hogy ha valami trekken tud tartani, hogy ebből valami nagyon jó és nagyon nagy dolog legyen, az rohadtul nem az, hogy organikusan hova jutsz el, vagy hogy az Apple szerete, vagy sem. Valószínűleg ez is csak pusztán azért tud megtörténni, mert lehet, hogy a bapum tényleg tud segíteni. És ezeket a személyes élettörténeteket olvasni, meg hallgatni, hát ez nagyon lélekemelő. Nagyon lélekemelő. Mondasz néhány példát, hogy milyen üzeneteket szoktál kapni? A nagyon nagy kategória, amit szerintem nagyon-nagyon sokan hoznak be, de attól függetlenül nagyon személyesen, hogy nem tudunk aludni. Egyszerűen képtelenek vagyunk aludni. És mindenkinek megvan a saját módszere arra, hogy ő hogyan próbálja magát elaltatni. És én mindenkinek azt javaslom, hogy használja a saját módszereit, de ha nem jönnek be, adjon egy esélyt a bapumnak, tök ingyenes, nem kell regisztrálni, nincs reklám, nem gyűjtünk adatokat, szóval csak próbálja ki. És több módszer is van, lehet a mellkasra rakni a bapumot, lehet az ágy szélére rakni, elkezd dobogni a szív, és ez a szívdobogás, ez egyszerűen az idegrendszerünket lenyugtatja, és pár perc alatt elalszanak. És pont tegnap előtt jött egy elképesztően kedves történet,
az egyik szorongó felhasználónk próbálta ki, és olyan szinten benyugodott magától a bapumtól, olyan szinten megnyugtatott, hogy kicsit be is bóbiskolt tőle, és mondta, hogy úgy ismerkedtünk meg, hogy egyszer csak jött egy üzenet, hogy a LinkedIn-en valami csoportba ő ajánlja az appot, hogy neki rettentően bejött. Szóval van ilyen történet, de van olyan történet, hogy valakinek a Hashimoto-szindrómája miatti álva vagy alva járás okozott elképesztő problémát az életébe, és a bapum tudott ezen segíteni. De van, aki ezzel tömegközlekedik, mert szorong a tömegbe, amit nagyon-nagyon meg tudok érteni. Én sem nagyon szeretem a nagy tömeget. Van, aki pánikhelyzetbe fordul hozzá, van, aki nehéz megbeszéléseken egyszerűen csak így az ölébe vagy a zsebébe rakja a bapumot, és egyszerűen csak megy a zsebébe, mivel nem kell nézni a kijelzőt, nem kell hallgatni semmit, senki nem tudja, akár én most bapumozhatok is, és egyikőtök se látja, hallja, hogy bapumozok, mert ez rezgés alapú. Szóval egy nagyon intim dolog, és ez folyamatosan napról napra nyitja ki a lehetőségeket, hogy igazán nem én megyek utána, hanem a világ olyan, hogy most felmerült, hogy egészen kicsi csecsemők, magukra hagyott csecsemők esetében hogyan tudnánk alkalmazni. Ez most a legújabb, az ezen a héten jött elő, és elképesztően izgalmas potenciál, hogy hogyan tudjuk az appot elzárni a csecsemőtől, hogy ne a telefonnal interaktáljon, de közben meg megtartani ezt a taktilis lehetőséget, hogy érezze a szívdobogást. Emlékszem, mi volt az első kérdésem, miután felhívtalak a bapummal kapcsolatban? Azon ki, hogy gratuláltam? Az volt az első kérdésem, hogy miért csak iPhone-ra? Jaj, tudom, és akkor igen. ezt megmagyaráztad, igen. Ezt majd kérlek mondd el a hallgatóknak is, igen. De hogy életemben először éreztem azt a fajta motivációt, hogy oké, én most szerzek egy iPhone-t, mert hogy évtizedek óta merem mondani, hogy Androidot használok, igen. És egy közös barátunktól egyébként kaptam kölcsön egy iPhone-t, és én is kipróbáltam a bapumot. Egyrészt tényleg volt olyan, hogy nehezen tudtam elaludni, be lehet időzíteni, hogy mondjuk 5 percig, vagy 10 percig ugye igen. legyen ez a szívdobogás érzés, és nem tettem magamra, egyszerűen csak oda tettem a fejem mellé, segített. A másik helyzet pedig, ahol próbáltam, hogy hajlamos vagyok úgy működni olykor, hogy ilyen 12 sávos autópálya van a fejemben, ahol így vum-vum-vum így jönnek-mennek az autók, és ilyen pillanatban nehéz úgymond fókuszálni, és volt, amikor ilyen egyszerűen túl voltam terhelve, azt éreztem. Leültem a kanapéra, kezembe vettem a kölcsön iPhone-t a bapummal, és egy pár perc után ez a 12 sáv, ez leszűkült ilyen 2-3 sávra. Tök emészthető, az már egy autópálya, egy sima autópálya. Úgyhogy zseniálisan működik a bapum, ezt én is aláírom, de hogy miért csak iPhone-ra? Ennek nagyon-nagyon egyszerű oka van, és szerintem nem feltétlenül egyértelmű, szóval nem vagyok lusta, volt prototípus Androidra is belőle, viszont az van, hogy van az iPhone-ban egy olyan hardware összetevő, ami szükséges ahhoz, hogy ez a szívdobogás élmény, ez meg tudjon valósulni. Ez az a hivatalos nevén Tactile Engine, ami azért felel, hogy leegyszerűsítve rezegjen a telefon. Teljesen máshogy tud egy iPhone rezegni, mint egy Android. Egy Android valóban idézőjelben csak rezegni tud, ami nem probléma, mert ugyanúgy érzékeljük, viszont elég sokat kísérleteztünk vele, és eléggé úgy tűnik, hogy nem tudja imitálni a szívdobogást. Hogy azt kérdezték, hogy és ez mi? Hát ez a szívdobogás. És akkor, ja, tényleg, aztán odaadtuk az iPhone-t, és azt mondták, hogy ja, hát ez szívdobogás. És az van, hogy viszonylag sokat szütyögtünk vele, hogy hogyan lehetne úgy programozni a rezgőmotort, hogy dobogjon, de ez Androidon nem olyan egyszerű, és ahány Android, annyiféle rezgőmotor, van, amit lehet, hogy könnyebb, de az Androidok nagy részét rettentően nehéz, és nem jutunk a közelébe az iPhone-nak sem. Az iPhone-ban meg, nem tudom, az elmúlt 8 évben, 10 évben az összes telefonban van, és ezért indultunk el most abba az irányba, hogy az egyszerűség kedvéért egyszerűen azokra a hardverekre fókuszálunk, amiben ez leprogramozható élmény, és az, amiben meg csak meg tudjuk közelíteni, és még úgyse jön jó eredmény, azokat elengedjük. Oké, értem, akkor most a kedves hallgatóknak mondom, hogy ha valakinek Androidja van, és szeretné kipróbálni a bapumot, akkor ez az a pont, ahol igenis érdemes kölcsönkérni egy iPhone-t. Én is megtettem, és nagyon örültem, hogy ezt megtettem. Ezt akartam én is pont mondani. Ismerek 2 embert, aki konkrétan a bapum miatt vett iPhone-t. Wow. Tehát van 2 ember, és ráadásul úgy hozom be, hogy
nem a barátaim, szóval nem arról van szó, hogy ilyen ilyen támogatói igen. iPhone vásárlás volt, hanem egyszerűen a Bapum annyit adott nekik, de nagyon jó, hogy ezt behoztad, mert szerintem az első lépés az, hogy a környezetünkben családtagnak, barátnak biztos, hogy van. Nem kell regisztrálni, nem fizetős. Szóval, hogy letöltitek, és 1 perc után ki tudjátok próbálni, hogy nálatok működik, vagy nem. Ezt többször kiemelted, hogy nem fizetős, ami Igen. persze szuper, mert nagyon-nagyon sok emberhez el tud jutni, bízom benne, hogy a Karizma Podcast is segít ebben, de a nap végén azért felmerül bennem a kérdés, hogy lesz ebből bevétel, hogy lesz ebből pénz, Bence? Hogy lesz ebből pénz? Mit mond a társalapító? Hát ez nálam van ez a feladat. Szükség van bevételre, nem szépítem a dolgot, szóval, hogy én is kenyeret veszek, meg a tönkremenő akkumulátor helyett egyelőre nem veszek újat, hanem a szüleimtől kapok ajándékba újat, szóval, hogy kell, hogy emögé valamilyen időhorizonton bekerüljön egy üzleti modell. De eddig mindig ott rontottam el a dolgot, és szerintem nagyon sokan mások is ott rontják el a dolgot, hogy akarnak segíteni a világon, de a sorrend az, hogy szeretnének jól élni, és közben segíteni a világon. És én életemben most először, eddig én is így csináltam. Most azt mondtam, hogy szeretnék segíteni a világon, és ha összejön, akkor jó, ha jól élek belőle, ha nem jön össze, akkor én tökre fogok örülni, hogy tudtam segíteni a világon egy kicsit. És most abban a fázisban vagyunk, hogy még nem jött össze, és ez így is fog maradni. Ez az app, legalábbis ez a funkcionalitás, amit érdemes úgy elképzelni, mint egy elsősegélyládát. Szóval, hogy ez most a Bapum egy elsősegélyláda. Letöltöd, nem kell csinálni semmit, megnyomod a gombot, és reményeim szerint 60 másodperc, vagy maximum 3-5 percen belül mindenki élvezheti ennek a jótékony hatását. Ez merem most itt garantálni és kimondani hangosan, hogy ez örökké mindenki számára totálisan ingyenes lesz. Szóval, hogy amikor van valamit, ami ennyire hatékonyan tud segíteni, hát szerintem az bűn nem elérhetővé tenni. Úgy mindenkinek, hogy a mindenkinek még mindig benne van az, hogy nem tudjuk megvalósítani Androidon. Szóval, hogy ez még mindig valahol egy zárt közösség, de legalább azon belül ez ne legyen pénzkérdés. Az, hogy később majd születik egy üzleti modell, az valószínűleg meg fog történni, mert látjuk azt is az első tesztek alapján, meg a rendkívül sok letöltés alapján, hogy az emberekben felmerült a vágy arra, hogy ne elsősegélydobozként használják a Bapumot, hanem preventív jelleggel kezdjék el használni. Tehát mi lenne, hogyha nem akkor venném elő, amikor pánikolok, vagy már a szorongás átütötte a valóságot, hanem mi lenne, ha megpróbálnánk megelőzni ezt. Nem azt mondom, hogy a Bapum alkalmas arra, hogy soha többet ne pánikolj az életedbe, vagy ne szorong, de most elindultak azok a kísérletek, hogy vajon mennyire tudjuk megelőzni, vagy legalábbis valamilyen mértékig eliminálni ezeknek a mértékét. És ezért mondhatom azt, hogy az első segély az örökkön-örökké ingyenes lesz, amikor prevencióra fogják az emberek használni, ha és amennyiben ez bebizonyosodik, hogy működőképes ez az irány is, az lehet, hogy egy adott ponton fizetős lesz, vagy bizonyos funkciók benne fizetősek lesznek. Majd meglátjuk. Aki most hallgatja ezt a beszélgetést, biztos vagyok benne, hogy kedvet kapott már ahhoz, hogy kipróbálja. Hogyha iPhone-os vagy, akkor nyilván ez könnyű. Hogyha Androidos, akkor ugye érdemes szerezni egy telefont. De hogy ezen kívül mi az, ami nektek, ugye a társalapítóddal együtt, a csapattal együtt most segítség lenne ahhoz, hogy a Bapum szintet tudjon lépni? Wow! Tehát most lehetne egy kívánságod, amit így a Karizma Podcast hallgatóinak bemondhatnál egy csodalámpa, akkor mit kívánnál? Képzeld el, az van, hogy az egyik az olyan lesz a kívánás, ami úton van, de hogy behozom csak azért, mert hogy közben bennem van, hogy szeretnénk egy saját kutatást, mert a Bapum az nagyon sok nemzetközi kutatásnak az eredményére épül. Szóval ezt nem mi találtuk ki, ezt a módszert, mi csak alkalmazzuk a megfelelő kutatásoknak az eredménytermékét. De szeretnénk egy saját kutatást. Csodával határos módon több egyetem is bejelentkezett, hogy ő nagyon szívesen segítene ebben a kutatási folyamatban. Szóval az egyik kívánságom ez lenne, mert elképesztően izgat, szóval én azért továbbra is szeretem a számokat, azért ez így nem múlt el, tehát hogy, és nagyon kíváncsi vagyok, hogy a Bapum a számok terén hogyan teljesít. A másik, ami meg, ez egy valódi kívánság, vagy kívánás,
hogy magába a beta tesztbe, ami egy zártabb közösség a Bapumon belül, ez most 10 pár embert jelent, benne vannak szakemberek, akik a segítő szakma különböző területeiről jöttek, és azért jöttek, mert van saját tapasztalásuk, és a saját tapasztalásuk annyira meggyőzte őket a Bapum hatékonyságáról, hogy szeretnék ezt továbbadni a klienseik felé. És ebből szeretnénk most egy külön közösséget létrehozni azokból a segítő szakmában dolgozó emberekről, akik nem eladni segítenek a Bapumot, hanem saját mély tapasztalati meggyőződésük, hogy a Bapum segít, és ezért szeretnék tovább ajánlani, és velük szeretnénk elkezdeni együtt dolgozni, hogy az ő életüket hogyan tudjuk mi megkönnyíteni, és az ő klienseik életét ők hogy tudják a Bapummal megkönnyíteni. Szóval, hogy ezen a spektrumon, ha valaki ezt hallgatja, és lehet coach, pszichológus, lovasterapeuta, bármi, és kipróbálta, tehát nagyon fontos, hogy most nem az idea iránt lelkesedik, hanem kipróbálta, és tud azonosulni vele, akkor én nagyon örülnék, hogyha megkeresne, mert én nem szeretnék TikTok videókat gyártani, hogy használjátok a Bapumot, mert rengeteg, hát nálam sokkal jobb szakember nap mint nap adja az idejét és energiáját erre. Én sokkal szívesebben adnék nekik valamit, hogy ők csináljanak vele valamit, hogyha érdemesnek találják rá, mint hogy én most elkezdjek hóckodni. Mi az a platform, ahol érdemes veled kapcsolatba lépni? Hogyan keressenek téged? Hát szerintem a legegyszerűbb az e-mail meg a LinkedIn. Bárhol, ahol így jön, az vannak örülök. Nagyon egyszerű az e-mail címem, bence@bapum.app. 3 éve vettük fel az utolsó podcastet, amit nem publikáltunk. Így van. Ha mondjuk 3 év múlva újra beszélgetnénk egy podcast keretein belül, akkor hol fog tartani szerinted a Bapum, hol fog tartani Bogár Bence az életében? Hát be kell, hogy valljam, hogy ez a kérdés sokkal nehezebb most, mint 3 évvel ezelőtt volt. Részben azért, mert nem nagyon tervezek így. Részben azért, mert a nem nagyon tervezek alatt pozitív dolgokat értek, hogy egyszerűen jó a jelenbe lenni. Részben azért, mert azért nem mondom, hogy nincs bennem egy félelem, hogy mi lesz velem 3 év múlva. Szóval, hogy ez egy gyógyíthatatlan betegség, ahol én most tünetmentes vagyok. Szóval ilyen szempontból ez egy nehéz kérdés, de azért most megmerem kockáztatni a választ, csak hogy ez a dilemma minden ilyen kérdésnél, nem sűrűn kapok ilyet, azért úgy előjön bennem. És én nagyon szeretném, hogy 3 év múlva ez egy elismert módszer legyen, és ugyanúgy, mint ahogy használunk légzéstechnikákat, ugyanúgy, ahogy használunk meditációt, és nagyon sok más módszert, az emberek egy része bapumozik. És azért bapumozik, mert hogy a Bapum tud segíteni nekik. Ha ez felskálázva nemzetközi szinten működik, és ott vagyunk a Calm meg a Headspace mellett, én szerintem azt mondom, hogy akkor a 3 év az odarakott, rendes munka volt, igen. Ámen, legyen így. Ámen. De nem engedlek még el ilyen könnyen. Tudom. Mert hogy jönnek a villámkérdések, így van. És azt gyorsan megosztom a hallgatókkal, hogy az idén 5 éves Karizma Podcastnek van egy saját közössége, ahol több ezren vagyunk már, és ez az a fórum, ahol megosztok háttérinfókat, vendégötleteket dobhattok be, és ezt Facebookon találjátok, érdemes rákeresni a Karizma Podcast közösségre, 2 egyszerű kérdés, és nem sokára benn is vagytok a csoportban. Na de Bence, villámkérdések, villámválaszok. Oké. Okay. Mit üzennél a 20 éves Bogár Bencének? Próbálj meg kevesebbet veretni, és most ki a füledet, mert a nagyot hallás nagyon sokba fog kerülni később. Mi az a hiba, amit leggyakrabban el szoktál követni? Hogy elindulok a fejem után. Tényleg, igen. Ha csak egy dolgot mondhatnál, akkor minek köszönheted azt, hogy most itt beszélgetünk? Hát a jó Istennek. Mi az, amiben hiszel, és mások azt mondják rá, hogy hát Bence, ez szerintem őrültség. Képzeld el, hogy senki nem meri az arcomba mondani.
Lehet, hogy a hátam mögött ezt gondolják, de amikor az ő terükbe vagyok, akkor elképesztően lelkesen jönnek velem az emberek. Ilyen tapasztalatok, élmények után mit mondanál arra, hogy mi az élet értelme? Két dolog motoszkál bennem. Elsőre az jött volna, hogy jelen lenni. Itt lenni, veled beszélgetni, aztán kimenni az autóval, letekerni az ablakot, kicsit hátraengedni az ülést, érezni a szelet, szóval, hogy mindig jelen lenni. De ahogy ezt így végig gondoltam, így rájöttem, hogy nem, ez még mindig öncélú, elképesztően fontos lépés, de hogy nem azért vagyunk itt, nem csak azért vagyunk itt, hogy jelen legyünk, hanem szerintem adni, mindannyian vágyunk adni. Mindannyian vágyunk segíteni a másikon, és megtalálni azt, hogy mi mivel tudunk segíteni. Most azt mondom, hogy most szerintem talán ez a legfontosabb összetevője az életnek. Mi a legnagyobb félelmed? Biztos azt gondolják, hogy a betegségnek a kiújulása, és szerintem az csak a második. Az első az, hogy nem találom meg azt, hogy hogyan tudok segíteni. Nem mondom, hogy ez most aktuális, mert most van egy hipotézisem, hogy hogyan tudok segíteni, de ez egy nagyon friss élmény, és nagyon sokáig én nem találtam a helyemet. Nem találtam azt, hogy hogyan tudok segíteni. És szerintem ez a legerősebb félelem, hogy azelőtt halok meg, mielőtt ezt megtalálom. Mi a legnagyobb álmod? Hát figyelj, ezt én most élem. Szóval, hogy ilyen blödli dolgokat lehet, hogy tudnék mondani, de azok mind ilyen anyagi hülyeségek lennének, és az azért úgy nagyon marginális a jelenleg életemben. Szóval, hogy én most élem a saját álmomat szerintem. Ha lenne egy óriási hirdetőtáblád, mondjuk az M7-es mellett, amit mindenki elolvas, akkor mit írnál rá? Hát, ha az M7-es mellett lenne, akkor megpróbálnék nem önző lenni, és azt mondanám, hogy ne olvasd a plakátot, és ne nyomkodd a telefonodat. De ha esetleg egy olyan statikusabb helyen lenne, ahol nem kellene figyelmeztetni az embereket a biztonságra, hallgass a szívedre. Hallgass a szívedre. És valahogy úgy képzelem el ezt a plakátot, hogy ne legyen ilyen egyszerű a válaszom, hogy így ott kell időzni egy pár percet a plakát előtt. Szóval nem ér úgy csak elolvasni, és aztán tovább élni a fejünkbe, hanem hogy valahogy úgy tervezném meg, mint designer, hogy nem tudsz ettől az élménytől egy pillanat alatt megszabadulni, hanem pár másodpercig így be kell engedni, amíg legalább elindul fentről valami lefele. Valami lefele. Bence, van még valami olyan gondolat, érzés, amit megosztanál a hallgatókkal? Most így jó, ahogy vagyunk. Nagyon jó. Akkor egyrészt töltsétek le a Bapumot iPhone-ra, akár sajátra, akár kölcsön iPhone-ra, és ezen túl akkor hogyan érdemes veled kapcsolatba lépni, ezt nézzük még meg, Bence. Hát szerintem a LinkedIn az egyik legegyszerűbb, hogy olyan típusú, ha pedig valakinek komfortosabb az e-mail, akkor a bence@bapum.app-ra küldjön egy e-mailt, és amint tudok, válaszolok. Social media csatornákon ne kövessetek, mert nem élem őket. Szóval van fent content a múltamról, de hogy nem időzök ott sokat, és semmilyen jó dolgot nem tudok veletek ott megosztani. Bízom benne, hogy mindent a Bapumon keresztül tudok megosztani most veletek. Nagyon köszönöm, hogy itt voltál. Örülök, hogy 3 évvel később ugyan, de összehoztuk ezt a beszélgetést. Én is nagyon örülök, hogy itt lehetek, és nagyon örülök, hogy most lehetek itt, és nem 3 évvel ezelőtt. Biztos vagyok benne, hogy ebben az epizódban is találtál olyan gondolatot, felismerést, ami hozzátesz a te önismeretedhez is. Ha szeretnél másik ilyen Karizma podcastet meghallgatni, akkor hoztam neked egy másikat, mindössze annyit tegyél meg, hogy kattints ide a képernyő jobb felső sarkába, ez az, ide, és már indul is. És ugye feliratkoztál már a YouTube csatornánkra. Ez a Karizma Podcast epizód a Rossmann támogatásával készült.